Ez a legjobb 5 funkció az iOS 19-es frissítésben. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én Joe vagyok, és a mai videóban iOS 19. Öt olyan funkció van, amitől eldobod az agyadat, ami egyszerűen zseniális lesz, amit nem hiszek el, hogy jön, de jön, és ez lesz, és itt van, és mondom nektek, úgyhogy kezdjük is. Az első dolog. Hogyha van egy Ray-Ban metád, akkor tudod azt, hogyha felveszed, akkor ezt tudja neked fordítani mondjuk a spanyolt angolra. A mesterséges intelligencia fordít neked mindent. Az iOS 19-el berakod szépen az AirPods-ot a füledbe, és a mesterséges intelligenciának köszönhetően élő fordítást fogsz hallani a füledben. Ugyanúgy, ahogy a Ray-Ban metával egyből neked egy ilyen 10 másodperces elcsúszással mondja, az AirPods Pro képes lesz egyből fordítani neked, amit a külföldi ember előtted mond. Bizony, és ha az ő fülében is van egy AirPods Pro, akkor ő meg érteni fogja azt, amit te mondasz, és végre a külföldiekkel lehet kommunikálni, anélkül, hogy ugyanazt a nyelvet beszélnétek. Egyszerűen meg vagyok őrülve. Spanyolországban ezeken nagyon-nagyon hasznos, mert igen, kezd jó lenni a spanyolom, de még annyira nem jó. Berakom, mindent értek, mindent hallok, zseniális, egyszerűen imádom, alig várom. AirPods Pro-k az iOS 19-szel, AI élő fordítás érkezik. A második, beszéltünk róla már sokat. Frissítés lesz a kinézetben. Üveg, hatású alkalmazások, kör alakú alkalmazások, átdolgozott egész UI, ez a Vision OS UI érkezik az iPhone-okba, és nem csak az iPhone-okba, hanem az iPad-be, a Mac-be, a tvOS-be, a watchOS-re, tehát minden egyes területére az Apple-nek az új frissített dizájn érkezik. Ez azért nagy szó, mert 2012 óta nem volt ilyen frissítésünk. Tehát az iOS 7 volt az, ami áthozott minket erre a modern kinézetre, ami manapság már annyira nem modern, úgyhogy ez nagyon-nagyon menő lesz. Az iPhone-od, az iPad-ed és a Mac-ed is teljesen újfajta megjelenést fog kapni, köszönhetően ennek a Vision OS-szerű rendszernek. Minden, amit eddig ismertél, meg fog változni, az ikonok megváltoznak, a klaviatúrád, az egész operációs rendszernek egy ilyen sokkal esztétikusabb, sokkal modernebb kinézete lesz, annak ellenére, hogy a régi rendszer volt modern, ez lesz inkább most a modern, és egy egységes lesz ugye most már Vision OS-szel. Tehát minden gyönyörű, szép, letisztult, egyszerű, üveg, happy. Nagyon-nagyon szép. A harmadik, ami nagyon-nagyon menő. A mesterséges intelligencia fogja kezelni az akkumulátort a telefonba. Tehát most már real time, tehát ahogy használod a telefonod, úgy fogja a telefonod változtatni a beállításokat, hogyha érzékeli azt, hogy most sokkal több aksit használsz, akkor lekapcsolja különböző ilyen értesítéseket, lekapcsol különböző dolgokat a háttérben, hogy minden energiát megmentsen ahhoz, hogy éppen amit csinálsz, és minél hosszabb ideig tudja neked életben tartani az aksit. Aztán, hogy érzékeli, hogy oké, most már nem használod annyit, akkor szépen fölkapcsol mindent, és így meg tudja növelni a telefonnak az életét, az aksid életét, anélkül, hogy egy nagyobb aksi kellene a telefonba. Mesterséges intelligencia fogja állítani neked a beállításokat a telefonodon, hogy az aksid minél tovább bírja, valamint azt is meg fogja neked mondani pontosan, hogy mikor tölt fel 100%-ig a telefonod. Tehát mondjuk bedugod a konnektorba, nincsen sok idő, de azért szeretnéd tudni, hogy egy olyan 50%-kal akarsz indulni, akkor ki fogja írni neked, hogy oké, 12 perc múlva 50%-on vagyok. És ez nagyon-nagyon hasznos, hogyha sietsz, hogyha gyorsan kell tölteni, akkor pontosan tudod azt, hogy mikor fogsz tudni elindulni. Vagy, hogyha szeretnéd 100%-ra tölteni, akkor meg fogod tudni nézni akár azt is. Az ötödik, az nagyon-nagyon menő. A negyedik viszont, amiről előtte fogunk beszélni, az az, hogy sokkal jobb lesz a mesterséges intelligencia a telefonon. Tudom, ez annyira nem nehéz, ugyanis az Apple Intelligencia meg a Siri az egy borzalom. Na de, a különlegesség az az, hogy a Google Gemini, illetve a ChatGPT valamelyik a kettő közül integrálva lesz az operációs rendszerbe. Volt a Google-nek a főnökével egy interjú, ahol elmondta, hogy érkezik majd az iOS-be integrálva a Gemini, valamikor az év közepén. Mikor van a WWDC? Pontosan az év közepén. És mikor mutatott be nagyon-nagyon sok újdonságot a Google I.O.-n? Hát egy héttel ezelőtt körülbelül, úgyhogy az összes okosság, ami benne van a Gemini-ben, az érkezik integrálva az iOS-be, ami nagyon furcsa így belegondolva, hogy oké, a Google érkezik, de ha belegondoltok, ez nem újdonság. Amíg nem volt Apple Maps, ott volt a Google Maps, alap térkép volt. Alap volt a YouTube is. Most alap a keresőmotor, a Google keresőmotor az iPhone-okon, úgyhogy nem furcsa dolog az, hogy
a mesterséges intelligencia mondjuk Google legyen az iPhone-okon. Ha csak nem a ChatGPT-nek más elképzelése van, mert az már félig meddig integrálva van a Siri-be. És az ötödik, ami a legkirályabb új frissítés, az, hogy a telefonodat bedugod egy monitorba USB-C-n keresztül, és lesz egy Stage Manager felület, tehát egy desktop felületen tudod használni az iPhone-odat. Bizony, hogyha elutazol valóban, nem viszel laptopot, nem viszel iPad-et, elég vinni a telefonodat, azt rádugod egy monitorra, billentyűzettel és egy egérrel, úgy tudod irányítani a telefonodat, akár csak egy desktop felületet. Tehát van egy nagymama, nagypapa, akinek vettél egy iPhone-t, mert az a legegyszerűbb. Most már nem kell venni számítógépet nekik, elég egy monitort, és megmondod neki, hogy dugják rá, és onnantól kezdve tudják nagyban nézni a YouTube-ot, meg bármi mást. Nem kell számítógépet venned, hogyha alapfelhasználó vagy csak netezésre vagy e-mailezésre használod a gépedet, akkor azt most már meg fogod tudni csinálni a telefonoddal egy nagyobb kijelzőn. Ez maga az álom. Lehet, hogy egy kicsit belemarnak az iPad piacba, de nem számít, mert az iPhone képes lesz arra, amire a Samsung DeX már hosszú-hosszú évek óta képes, de sokkal populárisabb lesz, és elképesztően zseni. Tehát, hogyha ez bejön, és ez lesz, már pedig azok a hírek vannak, hogy ez lesz, az egy nagyon-nagyon menő dolog. Végére egy-két apróság, a Control Center is változik, illetve vannak arról is hírek, hogy az ikonok kisebbek lesznek, és több ikon elfér egy sorba a kezdőképernyőn. Tehát nem csak 4 alkalmazást tudunk kirakni egy sorba, hanem már akár 5-öt, akár 6-ot. Ez olyan felhasználók, mint például én, aki iPhone 16 Pro Maxot használ, elképesztően nagy boldogságot okoz, mert azt jelenti, hogy nem kell 3 oldalon tárolnom az alkalmazásokat, hanem mondjuk elég 2-n, és nem kell annyit lapozgatnom. Tehát ilyen apróságokra is lehet számítani, most az iOS 19-el, nagyon-nagyon menő, június 19-én fogják bemutatni ezt számunkra, aznap le lehet tölteni majd az első fejlesztői bétát, és rá 1-2 hétre a publikus bétát, amit mindenki le tud tölteni és ki tudja próbálni. Az béta, az még nem a végleges. A végleges szeptemberben fog érkezni számunkra, amikor a szeptember első-második hetében, amikor is már mutatják be nekünk az új iPhone-okat, és az új iPhone-okon már az iOS 19 fog futni. Nagyon kíváncsi vagyok. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy ez az a top 5 dolog, amire számíthatsz az iOS 19-el kapcsolatban. A mai videót, látjátok ezt? Ez egy Apollo Armor. Most már 9 hónapja használom ezt a tokot ezen a telefonon, és egy darab karcolás nincsen az iPhone-on. Pedig dobálom, pedig lejtem, pedig nem vigyázok rá. Ugyanis van benne egy kameravédő, légbuborékok, és egy baromi erős mágnes. Tehát ennek köszönhetően tökéletes biztonságban van a telefonom. 2 méterig ütésálló, garantáltan ütésálló, úgyhogy mire vártok? Csekkoljátok az Apollo Armort az iPhonemagyarország.hu-n, használjátok az Apple Pie kuponkódot, és 20%. Igen, 20% kedvezményt kaptok erre a termékre. Látjátok? Gyönyörű szép átlátszó, így látszani fog a telefonotok. Színe mindig, nem kell elrejteni a telefon színét, ugyanis nagyon szép telefonod van, iPhone-od van, meg akarod mutatni, tehát legyen egy gyönyörű szép átlátszó, ultra clear Apollo Armor tokod, amiben nyugodtan tudod dobálni a telefonodat, mert biztos vagy benne, hogy semmi baj nem lesz. iPhonemagyarország.hu, Apple Pie kuponkód és 20% a kedvezmény.